Kedves kis tisztásom, pihentünk meg, elcsendesedett ez a szélorkán, eltekerget messzire a szél, integettek is neki, és előbújtak a csigabigák. Táncoljunk velük egy kicsit, jó? És közben énekeljünk. Szervusztok, gyerekek! Most az útilázról mesélek nektek. Útilázban égett az egész család, a papa, a mama és a négy gyerek. Izgatottan álltak a pályaudvar peronján. A papa az órát nézte, a mama a podgyászt számolta, a gyerekek fél lábon álltak. Hogy ki volt a legizgatottabb? Szavamra? A legkisebb. Bizony, a torkában dobogott a szíve. Végre befutott a vonat, a papa megragadta a bőröndöket, a mama a táskákat, a gyerekek a vajas kiflivel megtömött elemózsiás kosarat, az üdítőitalokkal és limonádéval teli hálót, és persze a fényképezőgépet. A legkisebbnek csupán a mackóját kellett cipelnie. Az érkező utasok rendben kiszálltak. Szálljunk be gyorsan! Rendelkezett izgatottan a papa. Minden megvan? Kérdezte izgatottan a mama, és előbb gyorsan megszámolta a csomagokat, aztán pedig a gyerekeket. Kiderült, hogy egy gyerek, na mégpedig a legkisebb, hiányzik. Hely, lett erre riadalom, kiabálás, meg nagy izgalom. A három gyerek tüstént nyakába kapta a lábát, és mindenfelé keresni kezdte a negyediket. Keresték a lépcsőnél, a lejáratnál, a feljáratnál, a hirdetőkapunál, a csokoládé automata előtt, a podgyászkocsi mögött, sőt, még a padok alatt és a hídnál is. A mama a kezét tördelte, és mindenkit megállított. Látott-e ilyen, meg ilyen kisgyereket? A papa pedig még a mozdony vezetőhöz is oda loholt. Hiába. Az elveszettet senki sem látta. Hirtelen valaki
Kikopogott a vonatablakon. Hé, mi történt? Miért nem jöttök már? Meghökkenve álltak meg az ablak előtt. A legkisebb gyerek hón alatt a maciával felmászott az ülésre, és úgy nézett ki az ablakon. Ő ugyanis már réges-régen beszállt a vonatba. A mama örömében sírva fakadt, aztán kacagni kezdett. Vele nevetett a papa is, és a papával pedig a gyerekek. És a körülöttük állók mind-mind nevettek. Gyorsan felszálltak hát a sok csomaggal, és a vonat végére elindultak. Talán még most is utaznak, ha közben meg nem érkeztek. Ez itt a ház, ez itt a tó, ez itt az út felé.